Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért különleges a kinetikus elmélet a fizikán belül? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a fizika egyik legizgalmasabb és legtitokzatosabb ágáról fogunk beszélni, a kinetikus elméletről. Egy olyan tudományterületről, amely bepillantást enged abba, mi történik akkor, amikor az anyag még nem tudja, hogy milyen állapotban van. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. A fizika egyik nagy csodája, hogy a világunk viselkedését képes leírni néhány egyszerű egyenlettel. Az olyan törvények, mint Newton mozgás törvényei, vagy az energia megmaradás elve, szinte mágikus pontossággal jósolják meg a mozgást, a gyorsulást, az ütközéseket. Csak hogy ezek a törvények leginkább olyan rendszerekre érvényesek, ahol egyértelmű, hogy mi történik. Egy golyó elindul, neki megy valaminek, visszapattan, kész. Ha nem egyetlen testtel van dolgunk, hanem mondjuk egy egész gázfelhőnyi molekulával. Több millió, milliárd részecske, amelyek mind külön utat járnak, mind ütköznek, forognak, elpattannak. Látszólag teljes káoszban. Nos, pontosan itt lép színre a kinetikus elmélet. Ez az elmélet nem azt kérdezi, hogy egy adott részecske mit tesz, hanem azt, hogy milyen valószínűséggel tesz valamit. Nem egyetlen molekula pályáját akarja követni, mert ez lehetetlen, hanem statisztikai módszerekkel próbálja leírni, hogy milyen gyakran fordul elő bizonyos viselkedés. Ez tehát egy új szemlélet. Nem a mi történik, hanem a milyen valószínűséggel történik kérdésére válaszol. Ez az újfajta gondolkodás nem csak hasznos, hanem forradalmi, mert lehetővé teszi, hogy a fizika szintet ugorjon, hogy a makroszkopikus világ, amit látunk, például a gőzölgő tea vagy a füst gomolygása, összekapcsolódjon a mikroszkopikus világgal, amit nem látunk, de ami meghatározza minden mozdulatát. És itt jön a csavar. A kinetikus elmélet akkor működik igazán, amikor a rendszer nincs egyensúlyban. Ez teszi különlegessé. A hőtan, amit az iskolából ismerhetünk, a termodinamika, szinte mindig az egyensúlyi állapotokat vizsgálja. Meleg és hideg találkozik, kiegyenlítődnek. De a kinetikus elmélet nem a végállapottal foglalkozik, hanem a folyamattal, az úttal, amin keresztül oda eljutunk, pont azzal a fázissal, ami a legizgalmasabb és legmozgékonyabb. A változás pillanataival. Ez az oka annak, hogy a kinetikus elmélet sokkal érzékenyebb a részletekre. Például, hogy pontosan hogyan ütköznek a részecskék, mennyi energiát adnak át, milyen irányban pattannak szét, mekkora a valószínűsége, hogy két adott részecske épp akkor és ott találkozik. Ezek a kérdések már nem csupán az energia megmaradásról szólnak, hanem az interakciók finom szerkezetéről. Sőt, néha még a kvantummechanika határait is súrolják. De akkor miért olyan nehéz ezt az elméletet leírni? Azért, mert minden egyes részecske viselkedése függ a többi részecskétől. És mivel az egész rendszer állandóan változik, folyamatosan ütköznek, pályát váltanak, energiát cserélnek, a leírása matematikailag is rendkívül összetett. Nem véletlen, hogy a kinetikus elméletet a fizika egyik legbonyolultabb, mégis legszebb területének tartják. És itt jön egy érdekes ellentmondás. Miközben minden egyes részecske teljesen determinisztikusan viselkedik, azaz tökéletesen előrejelezhető, ha tudnánk minden adatot, az összesített viselkedésük mégis statisztikus képet mutat. Olyan, mintha egy sereg szabályosan működő óra mégis véletlenszerű zajt produkálna, ha egyszerre hallgatjuk őket. A kinetikus elmélet tehát a káosz mögötti rend keresése. Egy láthatatlan koreográfia felfedezése az anyag legmélyén. És hogy miért különleges? Mert a legapróbb ütközésből indul ki, és eljut a legnagyobb törvényekig.
hogyan terjed a hő, mi az a nyomás, hogyan mozog a levegő, vagy épp miért tapad össze két folyadék. A következő fejezetben megismerjük azt az eszközt, amivel a fizikusok ezeket a folyamatokat leírják, a részecske eloszlás függvényt, ami nem más, mint a molekulák térképe, csak épp nem a helyüket, hanem a valószínűségüket mutatja meg. Mit jelent az eloszlás függvény, és miért használjuk? Képzeljen egy gázmolekulát. Ott száguld valahol a levegőben. Néha nekiütközik másik molekuláknak. Néha meg egy darabig teljesen egyedül repül. Ha csak egy molekuláról lenne szó, könnyű dolgunk lenne. Felírnánk az útját, a sebességét, az energiáját, és már kész is vagyunk. De amikor több trillió ilyen részecske van egyetlen pohárnyi levegőben, akkor egyszerűen nincs az a számítógép, vagy agy, ami mindegyiket egyenként nyomon tudná követni. Itt lép be a fizikába az egyik legokosabb trükk, amit valaha kitaláltunk, az eloszlás függvény. Ez nem más, mint egy matematikai leírás, ami megmondja, hogy mekkora a valószínűsége annak, hogy egy adott pillanatban egy részecske egy bizonyos helyen, egy bizonyos sebességgel, egy bizonyos irányban halad. Nem konkrétan azt mondja meg, hogy itt van a molekula, hanem hogy ennyi esély van rá, hogy ott legyen ekkor és így. Mintha egy térképet adnánk a kezedbe, amin nem a városok, hanem a lehetőségek vannak feltüntetve. Az eloszlás függvényt a fizikusok F-nek nevezik, és 3 dologtól függ: az időtől, a helytől és az impulzustól, vagyis a sebességtől és az iránytól. Ez egy úgynevezett fázistérbeli eloszlás, ahol minden pont nem csak azt mutatja, hol van a részecske, hanem azt is, hogyan mozog. Olyan, mint amikor egy autópályán nem csak azt figyeled, ki hol van, hanem azt is, hogy milyen gyorsan megy és merre tart. Ez a leírás különösen akkor hasznos, ha azt akarjuk tudni, milyen a gáz nyomása, hőmérséklete vagy sűrűsége egy adott helyen és időben. Ugyanis ezek a makroszkopikus jellemzők nem másból származnak, mint az egyes részecskék viselkedésének átlagából. Ha tudod, hogy az autók mekkora átlagsebességgel haladnak, akkor meg tudod becsülni, milyen gyors a forgalom. Ugyanez a logika működik a molekuláknál is. A fizikai tér háromdimenziós, x, y, z, és az impulzus tér is háromdimenziós, px, py, pz. Tehát összesen 6-dimenziós fázistérrel van dolgunk. Igen, jól hallottad, 6 dimenzió. És akkor még nem beszéltünk az időről, mint 7-ről. Ne aggódj, ezt nem kell vizuálisan elképzelni. Elég, ha elfogadod, hogy ez egy kényelmes matematikai tér, amiben minden információ ott van, ami egy molekuláról tudható. Na és mit mond meg ez az eloszlás függvény? Ha van egy apró kis fázisztérdobozod, mondjuk egy bizonyos helyen, és abban egy bizonyos sebességtartományban, akkor az F értéke megmondja, hogy hány részecske tartózkodik ebben az állapottartományban. A fizikusok ezt úgy mondják, az F értéke szorozva a fázistér kis térfogatában megadja az adott térfogatban és sebességtartományban lévő molekulák számát. Ennyi. Például, ha az F egy adott helyen magas, akkor ott sok részecske van, amelyek adott irányba mozognak. Ha alacsony, akkor ritkább a gáz, vagy lassabban mozognak. Így az F az egész gáz állapotát leírja, még akkor is, ha maguk a molekulák folyamatosan cserélődnek és ütköznek. Most jön a zsenialitás. Bár az F egy látszólag bonyolult függvény, segítségével le lehet vezetni minden fontos mennyiséget, a nyomást, a hőmérsékletet, a sűrűséget. Sőt, még az energiaáramlást is. Mintha egy varázslatos fekete doboz lenne, bedobod a megfelelő képletet, és kijön a fizikai válasz. De van itt még egy izgalmas részlet. A molekulák nem csak ott vannak, hanem mozognak is.
A gáz nem statikus, hanem folyamatosan áramlik. Ez azt jelenti, hogy az F értéke az idővel is változik, vagyis dinamikus képet ad a gázról. Így lehet tanulmányozni például, hogyan terjed a hő, hogyan alakul ki áramlás, hogyan változik a sűrűség. És végül az eloszlás függvény nem csak transzlációs mozgást ír le, hanem kiterjeszthető forgó és rezgő molekulákra is. Egy diatomos gázban például, ahol a molekulák kétatomosak, nem elég csak a haladásukat figyelni. A forgásuk és bizonyos esetekben a rezgésük is hatással van a gáz viselkedésére. Ezeket is be lehet illeszteni a fázistérbe, igaz, az már jóval bonyolultabb matematikát igényel. Összefoglalva, az eloszlás függvény a molekuláris világ legfontosabb térképe. Nem tudjuk megmondani, hol van egy adott részecske, de nem is kell. Elég, ha tudjuk, hol és hogyan valószínű, hogy ott legyen. És ez elég ahhoz, hogy megértsük az egész gáz viselkedését, sőt, az egész világét, ahol részecskék mozognak és ütköznek. Vagyis mindenét. Mi történik, amikor két molekula találkozik? Amikor két ember találkozik egy szűk folyosón, általában kikerülik egymást. Néha egy bocsánatkéréssel, néha egy kényszeredett mosollyal. A gázmolekulák viszont nem ilyen udvariasak. Ők nem kérnek elnézést, nem gondolkodnak, és nem is érzékelik egymást előre. Ha találkoznak, akkor egyszerűen ütköznek. Na de mit jelent ez pontosan? A kinetikus elméletben az ütközés nem azt jelenti, hogy két test szilárdan egymásnak csapódik, mint két autó. Itt inkább egy rövid, de nagyon intenzív kölcsönhatásról van szó. Olyan közel kerülnek egymáshoz, hogy az egymás közti vonzó vagy taszító erők hatni kezdenek. Aztán szinte azonnal továbbállnak, új pályán, új irányban, új sebességgel. Ez az, amit a fizikusok két részecske ütközésének neveznek. És ez az, ami az egész gázdinamika szívét képezi. A következő kérdés pedig ez. Hogyan írjuk le azt, ami történik? Itt lép be a játékba az úgynevezett ütközési valószínűség. Egy funkció, amit általában V betűvel jelölnek. Ez a V megmondja, mekkora eséllyel következik be az a bizonyos ütközés két adott állapotú molekula között. Például, ha az egyik gyorsan megy jobbra, a másik lassan balra, milyen valószínű, hogy találkoznak és ilyen-olyan módon térnek el. És itt jön a trükk. Az ütközések nem csak eltérítik a részecskéket, hanem teljesen új irányokba és sebességekre szórják őket szét. A folyamat során viszont bizonyos dolgok mindig megmaradnak, például az összenergia és az összimpulzus. Ez az, amit úgy hívunk, a megmaradási törvények. Még a legkaotikusabb molekuláris buli közepén is érvényesek ezek az alapvető szabályok. És most jön a fizikai elegancia csúcsa, a részletes egyensúly elve. Ez egy gyönyörű elméleti gondolat, ami azt mondja, hogy ha a gáz teljesen egyensúlyban van, akkor minden ütközéshez létezik egy visszafelé történő verzió is, ugyanolyan gyakorisággal. Például, ha egy gyors molekula és egy lassú összeütközik és kirepül két új irányba, akkor pontosan ugyanilyen arányban fordul elő az is, hogy két ilyen irányból érkező részecske úgy csapódik össze, hogy újra a gyors és a lassú állapot jön létre. Ez azért fontos, mert az ilyen mikroszkópikus egyensúlyi viszonyok vezetnek ahhoz, hogy makroszkópikusan, vagyis a szemmel látható világban semmi se változik. A hőmérséklet, a nyomás, az energiaeloszlás állandó marad. Ez az egyensúly. És akkor egy kis filozófia. A részletes egyensúly nem csak fizikai tény, hanem mély időbeli szimmetria is. Azt mutatja meg, hogy a természet törvényei legalábbis mikroszkopikusan nem különböztetik meg a múltat a jövőtől. Ha egy ütközést visszafelé néznél egy kamerán, a fizika szerint az épp úgy lehetséges lenne, mint előrefelé. Ez persze nem azt jelenti, hogy az idő tényleg visszafelé folyik, hanem azt, hogy az alapfolyamatok időfordíthatók.
Persze a valóságban ritkán látunk ilyen visszafelé zajló eseményeket, mert egyetlen ütközés nem az egész gáz viselkedését határozza meg. De a részletes egyensúly éppen azt mondja, ha sok milliárd ilyen történik, akkor összességében kialakul egy olyan állapot, ahol minden folyamat pontosan kiegyensúlyozódik. Na és mi történik, ha mégis valami eltér az egyensúlytól? Például melegebb egy régió, mint a másik? Akkor ez az egyensúly felborul, és az ütközések már nem szimmetrikusan történnek. Több molekula megy az egyik irányba, mint a másikba, és ebből lesz hőáramlás, hanghullám, vagy akár diffúzió. Összefoglalva, amikor két molekula találkozik, az nem csak egy ütközés. Az egy univerzális koreográfia egy lépése. Egy parányi tánclépés a termodinamika nagy színpadán. És ha jól figyelünk, ezekből a kis találkozásokból kiolvashatjuk az egész világ mozgását. Mi a Boltzmann-egyenlet valódi jelentése? Képzeld el, hogy egy fizikus szeretné megjósolni, hogyan viselkedik egy egész gázfelhő. Mondjuk egy konyhában kiszökő forró gőz, vagy a levegő egy bicikligumi belsejében. Tudni szeretné, hogyan változik benne az energia, merre áramlik a hő, milyen gyorsan terjed a nyomásváltozás. De mindezt nem úgy, hogy egyenként számolgatja a molekulákat, az lehetetlen, hanem úgy, hogy egyetlen nagy egyenletbe sűríti az összes mikroszkópikus folyamat hatását. Ez az egyenlet a fizika egyik leghatalmasabb és legmerészebb formulája, a Boltzmann-egyenlet. A Boltzmann-egyenlet nem más, mint az eloszlásfüggvény viselkedését leíró alapegyenlet. Megmondja, hogyan változik az F, vagyis a molekulák statisztikai eloszlása térben, időben, sebesség szerint, miközben a részecskék repülnek, ütköznek, gyorsulnak, lassulnak. Ez az egyenlet gyakorlatilag egy térkép a káoszhoz, egy vezérlőpult a molekulák dzsungelében. Az egyenlet formája első pillantásra talán ijesztő, de valójában két nagy részből áll. Az első rész azt írja le, hogy hogyan mozognak a részecskék, ha senkihez sem érnek hozzá. Ez a része teljesen determinált. A részecske megy egyenesen, aztán vagy beér valahová, vagy nem. Ezt nevezik a Liouville-tétel alkalmazásának, ami azt mondja, ha nem ütköznek, akkor az eloszlás mentén semmi sem változik. Olyan ez, mintha egy sereg madár repülne az égen, ha nincs szél és nincs más madár az útjukban, akkor a madártömeg formája megmarad. 2. A második rész viszont már az ütközésekkel foglalkozik. Ez a híres ütközési integrál. Megmondja, hogy egy adott állapotban lévő molekulák száma hogyan változik ütközések révén. Hányan esnek be egy adott sebességtartományba, és hányan tűnnek el onnan, mert más irányba térnek el. Ez már nem a szabad repülés világa, hanem a találkozásoké, a kölcsönhatásoké. A társas életé, ha úgy tetszik. Az egész Boltzmann-egyenlet így néz ki. Változás equal szabad mozgás plusz ütközési hatás. Ennyi, egy gondolatba sűrítve. A világ állandóan változik, és ezek a változások két forrásból erednek. Abból, hogy a dolgok haladnak a maguk útján, és abból, hogy közben másokkal találkoznak. Na de mi ebben a forradalmi? Az, hogy ez az egyenlet képes levezetni a makroszkopikus világ törvényeit a mikroszkopikus világból. Belőle kijön a hővezetés, a viszkozitás, a diffúzió, a hanghullámok terjedése, mindaz, amit a klasszikus fizika csak mint tapasztalati törvényeket ismer. Boltzmann viszont megmutatta, ezek a törvények nem varázslatok, hanem következmények, a sok részecske kollektív táncának logikus eredményei. És ami még csodálatosabb, az egyenlet megőrzi a szimmetriát is. Ha minden a helyén van, azaz ha a gáz egyensúlyban van, akkor az ütközési integrál lenullázódik. Azaz nincs nettó változás. Ez tökéletesen egybeesik azzal,
amit termodinamikailag is elvárunk. Egyensúlyban nincs áramlás, nincs hővezetés, nincs diffúzió, csak béke. De ha bármi eltér az egyensúlytól, ha valahol melegebb van, ha valahol sűrűbb a gáz, akkor a Boltzmann-egyenlet azonnal mozgósítja a részecskéket. Beindulnak a folyamatok, mint ahogy a természet is mindig vissza akar térni a nyugalmi állapotába. Ez a visszatérési vágy matematikai formája. És van még egy érdekesség. A Boltzmann-egyenlet nem determinisztikus a klasszikus értelemben. Nem mondja meg, mi fog történni egy konkrét molekulával. Ehelyett a valószínűségek és az átlagok szintjén dolgozik. Ez a sztochasztikus realizmus a modern fizika egyik legmélyebb gondolata. A jövő nem egyenes út, hanem valószínűségi elágazások hálózata. És Boltzmann térképet rajzolt hozzá. A leglenyűgözőbb azonban talán az, hogy ezt az egyenletet még ma sem tudjuk teljes egészében megoldani. Annyira összetett, annyira mély, hogy csak közelítésekkel, speciális esetekben tudjuk megragadni. Mégis már ezekből a közelítésekből is megszületett a modern hőtan, a gázdinamika, és végső soron az egész modern technológia, a turbináktól a meteorológiáig. Úgyhogy ha legközelebb megérinted egy teáscsésze oldalát, és érzed, hogy átmelegedett, jusson eszedbe, hogy a kezedben nem csak tea van, hanem egy élő példája annak, hogy a Boltzmann-egyenlet működik. Láthatatlanul, folyamatosan, fenséges rendben. Hogyan bizonyította Boltzmann, hogy az entrópia nő? A modern fizika egyik legmélyebb és legprovokatívabb kérdése így hangzik. Ha a világ törvényei legalábbis mikroszkopikusan időszimmetrikusak, vagyis elvileg visszafordíthatók, akkor miért tapasztalunk mégis egyirányú időt? Miért nem látunk olyan videót, amin a gőz visszaugrik a kávéba, a tojás visszaugrik a héjába, a világ megfordul? A válasz kulcsa az entrópia, és senki nem tudta ezt olyan gyönyörűen levezetni, mint Ludwig Boltzmann. Boltzmann forradalma az volt, hogy az entrópiát nem valamiféle ködös rendezetlenségként értelmezte, hanem a részecskék mikroszkopikus állapotainak számszerűsített lehetőségeként. A híres képlet, amit sírkövére is véstek, egyszerűen így szól: S=K log W, vagyis az entrópia arányos azonállapotok számának logaritmusával, amelyek ugyanazt a makroszkopikus állapotot hozzák létre. De ez még csak a kezdet. A nagy kérdés ugyanis nem az, hogy mi az entrópia, hanem az, hogy miért nő. Miért halad a világ a rendezetlenség, a szétoszlás, az egyensúly felé? Boltzmann ezt a kérdést nem csak filozófiailag, hanem matematikailag is megválaszolta. Méghozzá a saját maga által felírt egyenletből kiindulva. Nézzük, mit csinált. Fogta a Boltzmann-egyenletet, és kiszámolta, hogyan változik az entrópia az időben. Egy olyan formulát vizsgált, amit H-függvénynek nevezett, és ami lényegében az entrópia ellentéte volt. Minél nagyobb a H, annál kisebb az entrópia. A célja az volt, hogy megmutassa, az idő múlásával a H értéke mindig csökken, vagyis az entrópia mindig nő, és sikerült neki. A trükk az volt, hogy bevezette az ütközési integrált, és bebizonyította. Bármilyen ütközési folyamat történik is, az mindig közelebb visz az egyensúlyhoz. Magyarul a részecskék ütközései, miközben megőrzik az energiát és impulzust, csak növelni tudják az entrópiát, soha nem csökkenteni. Ez az úgynevezett H-tétel, ami az egyik első igazi bizonyíték volt arra, hogy az idő irányított lehet egy alapvetően szimmetrikus világban. A Boltzmann-féle levezetben szerepel egy fontos matematikai kifejezés, amit valahogy így lehetne lefordítani. A változás sebessége egy pozitív mennyiség szorozva egy pozitív logaritmussal. A végeredmény, ez a szorzat soha nem lehet negatív.
Az entrópia nemhogy nőhet, nőnie kell. Ebből következik az a megfigyelés, amit a hétköznapokban is ismerünk. A hő mindig a melegebb helyről megy a hidegebb felé, nem fordítva. A forró kávé kihűl, de nem forr fel magától. A gőz kiszáll a povárból, de nem mászik vissza. A természet tehát nem csak létezik, történik. És még valami elképesztő. Boltzmann bebizonyította, hogy ez az entrópia csökkenés lokálisan, kis volumenekben is érvényes. Azaz, még egy picike részletében is a gáz mindig az egyensúly felé halad. Ez a felismerés volt az első lépés a nem egyensúlyi termodinamika felé. Vagyis ahhoz a tudományhoz, amely nem csak azt írja le, milyen a világ, amikor már készen van, hanem azt is, hogyan változik, hogyan épül, hogyan alakul át. Most persze jöhetne a kérdés. Ha az entrópia mindig nő, miért látunk mégis struktúrákat, rendet, életet? Boltzmann válasza erre meglepően modern. A rendezettség vokálisan létezhet, ha közben a környezet entrópiája nagyobb mértékben nő. Ezért lehet élő sejtekből álló szervezet a világban, mert miközben rendezetten működik, közben hőt termel, energiát bocsát ki, vagyis növeli a világ entrópiáját. Az élet nem az entrópiával szemben halad, hanem annak árnyékában működik. A háttétel tehát nem csak egy matematikai bravúr, hanem egy filozófiai iránytű is. Megmutatja, hogy a világ nem statikus, hanem alakul, és hogy az idő nem illúzió, hanem statikus valóság és dinamikus valószínűség közti feszültség. És amikor legközelebb kifújod a levegőt egy hideg téli napon, és látod a párát szétoszlani a levegőben, akkor tudd, az entrópia most is dolgozik, csendben, megállíthatatlanul. Épp úgy, ahogy Boltzmann megjósolta. Mi köze ennek a makroszkópikus világ törvényeihez? Eljutottunk egy izgalmas ponthoz. Eddig beszéltünk molekulákról, ütközésekről, valószínűségekről, entrópiáról. Mindez lenyűgöző, de mintha egy másik valóságban játszódna. Egy láthatatlan szinten. A kérdés most az, hogyan lesz ebből valami, amit mi is érzékelünk. Hogyan lesz a milliárdnyi részecske kusza mozgásából az, amit úgy hívunk nyomás, hőmérséklet, sebesség, sőt akár hanghullám. Ez az, ahol a fizika igazán varázslatosat mutat, mert itt történik meg a kapcsolat a mikrokozmosz és a makrovilág között. A kiinduló pont továbbra is az eloszlás függvény, amit F-fel jelölünk. Ez a függvény minden információt tartalmaz a rendszer mikroszkópikus állapotáról. De ha az egészet integráljuk, vagyis összeadjuk a molekulák mindenféle mozgását, akkor már olyan mennyiségeket kapunk, mint a sűrűség, hány részecske van egy adott térfogatban, a sebességmező, milyen irányba és milyen gyorsan áramlik az anyag, az energiasűrűség, mennyi a belső energia, a nyomás, hőáram, impulzusfluxus és még sok más. Ez nem más, mint a hidrodinamikai levezetés. A Boltzmann egyenletből levezetjük azokat a törvényeket, amiket már ismertünk más forrásból. Például a folyadékmechanikából vagy a termodinamikából. Csak hogy itt most nem megfigyeljük ezeket a törvényeket, hanem levezetjük őket a részecskék viselkedéséből. Ez olyan, mintha rájönnél, hogy az óceán hullámzása a vízmolekulák táncának mellékterméke. Az első ilyen törvény az úgynevezett folytonossági egyenlet, amely kimondja, hogy az anyag se nem tűnhet el, se nem keletkezhet csak úgy. Ez az anyag megmaradás mikroszkópikus megfelelője. A második a mozgás egyenlet, amit a hétköznapi fizikában Euler egyenletként ismerünk. Hogyan hat az erő, hogyan gyorsul a gáz, ha nyomáskülönbség van. A harmadik az energia egyenlet, ami azt mutatja meg, hogyan áramlik a hő, hogyan változik a belső energia. De ez még nem minden. A Boltzmann egyenletből, különösen annak ütközési integrájából előkerülnek olyan finom részletek is, mint a viszkozitás,
vagyis a belső súrlódás a folyadékon vagy gázon belül, a hővezetés, azaz az a jelenség, amikor a meleg helyről a hő átvándorol a hideget felé, a diffúzió, ami a részecskék keveredését írja le. Ezek mind az eloszlásfüggvény kicsit egyensúlytalan változatából következnek. Vagyis ha az F egy kicsit eltér az ideális, tökéletesen egyensúlyi formától, akkor a rendszer már is reagál. És ezt a reakciót hívjuk disszipatív folyamatnak. Innen jönnek a hővezetési együtthatók, a viszkozitási tényezők, vagyis azok a számok, amelyek megmondják, hogy mennyire hajlamos egy anyag a hőt vezetni, vagy lassulni. És most jön az igazán varázslatos rész. Ezek a makroszkopikus egyenletek mind az átlagolásból jönnek. A fizika e ponton azt mondja, nem kell tudnunk minden molekula pontos mozgását. Elég, ha tudjuk, milyen valószínűséggel vannak itt vagy ott, ilyen vagy olyan sebességgel. És ebből megkapjuk a világszintű, mérhető viselkedést. Gondolj bele, amikor egy szélcsatornában áramlásvizsgálatot végeznek, ott igazából molekulák milliárdjai kavarognak, ütköznek, cikáznak. De nekünk csak a sűrűség, a nyomás és az áramlási sebesség számít, amiket az eloszlásfüggvény felszínre hoz a statisztikai integrálokon keresztül. És van itt még egy finom, de nagyon fontos pont. Amikor az eloszlásfüggvényt közelítjük a lokális egyensúlyi alakjához, vagyis olyan formára, mintha minden kis térdarabban külön minivilág lenne egyensúlyban, akkor a Boltzmann egyenletből pont azokat a törvényeket kapjuk, amiket az iskola fizika könyveiben tanultunk. A Navier-Stokes egyenletet, a Fourier-féle hővezetési törvényt, Fick diffúzióját. Ezek tehát nem elsődleges axiómák, hanem levezetett tulajdonságok. Boltzmann így tehát egy hidat épített. Az egyik oldalon a káosz és a vadúszínűség uralkodik, a molekulák vad ütközésekkel teli tánca. A másikon a nyugalom és az egyszerűség, a mérhető, tapintható, mérnököket boldoggá tevő fizikai törvények. És a híd neve statisztikus mechanika. Úgyhogy amikor legközelebb hallod a víz csobogását, érzed a levegő mozgását, vagy észreveszed, hogy kihűlt a teád, jusson eszedbe, hogy ez nem csak a természet szokása. Ez egy mikroszkópikus balettműsor eredménye, amit molekulák táncolnak. Boltzmann pedig már 150 éve leírta a partitúrát. Hogyan lesz a molekulák kusza mozgásából tapintható fizikai jelenség? Képzeld el, hogy egy szobában vagy, és valaki begyújt egy füstölőt a sarokban. Először csak ott érzed az illatát, de aztán lassan, de biztosan az egész szobát betölti. Mi történt? A válasz egy csodálatosan egyszerű, mégis mély fizikai folyamatban rejlik. A molekulák véletlenszerű, ütközésről ütközésre történő vándorlásában. Ez az, amit diffúziónak hívunk. A molekulák nem tudják, hol vannak. Nincs céljuk, nincs tervük. Csak mennek, amerre tudnak, és közben folyamatosan összeütköznek más molekulákkal. Ezek az ütközések új irányt és új sebességet adnak nekik. Minden egyes ilyen interakció után új történet kezdődik, és ez a történet sok milliárd molekula esetében összeadódik, és létrehoz valamit, amit mi már érzékelni tudunk. Az illat terjedését, a melegedést, vagy épp egy gáz sűrűségének kiegyenlítődését. Ez a jelenség, a diffúzió az egyik legkézzelfoghatóbb példa arra, hogyan lesz a mikroszkópikus világ rendezetlen, sztofasztikus mozgásából makroszkópikus törvényszerűség. De nem csak anyag áramlik így, hő is. Ha például egy vasrudat egyik végén melegítünk, akkor előbb-utóbb az egész rúd felmelegszik. Ez nem varázslat. A melegebb részen lévő részecskék gyorsabban mozognak, gyakrabban és erősebben ütköznek, és ezzel minden egyes kis összeütközés révén átadják az energiát a hidegebb részek felé. Ez a hővezetés. És ha azt hinnéd, hogy ennyiben kiismerült a történet, jön a következő meglepetés.
A gáz belső súrlódása. Igen, a levegőnek is van belső ellenállása. Ezt nevezzük viszkozitásnak. Ha egy gázréteget megpróbálsz egy másik réteghez képest elcsúsztatni, akkor a molekulák, amelyek átlépnek egyik rétegből a másikba, magukkal viszik a mozgásukat. Ez lassítja az egyik oldalt, gyorsítja a másikat, és ez a hatás ellenállást hoz létre. Ez a belső súrlódás, amit gyakran csak úgy hívunk, nyírási viszkozitás. A legcsodálatosabb ezekben a jelenségekben az, hogy mind ugyanazon molekuláris mechanizmuson alapulnak, az ütközéseken, a véletlenen és az azon keresztül létrejövő statisztikai rendben. Nem kell tehát képletekhez folyamodnunk, hogy megértsük, hogyan alakul ki egy gáz hővezetése vagy viszkozitása. Elég, ha belenézünk a részecskék világába, és megfigyeljük, hogyan adják át egymásnak az energiát, az impulzust, és hogyan tűnnek el minden konkrét cél vagy szándék nélkül a következő ütközésbe. Mert ahogy a zenében a hangjegyek közti szünetek adják meg a ritmust, úgy itt is a véletlen ütközések között megbúvó törvényszerűségek rajzolják ki a világ működésének nagy mintázatait. Miért fontosabb a statisztika, mint az egyes részecskék viselkedése? Ha egy laborban megpróbálnánk megfigyelni egyetlen molekula mozgását egy gázban, valószínűleg sosem kapnánk megnyugtató választ arra, hogy merre tart vagy mi a célja. Csapongó, kiszámíthatatlan, és bármelyik pillanatban ütközik valamivel. Egyszerűen nem lehet követni a mozgását hosszú távon. Ezért a fizika a klasszikus értelemben itt tehetetlen. De akkor hogyan ismerjük mégis ennyire pontosan a gázok tulajdonságait? A válasz a statisztika. Vagyis inkább a nagyszámok törvénye. Ha egyetlen részecske mozgása teljesen kiszámíthatatlan, 1 millió részecske viselkedése viszont már megdöbbentően kiszámítható. Ez a modern fizika egyik legszebb és legelképesztőbb felfedezése. Nem kell tudnunk minden egyes részecske pontos állapotát, elég, ha tudjuk, mekkora valószínűséggel milyen energián mozognak, merre haladnak, vagy mekkora sebességük van. Ez olyan, mintha nem ismernénk egy város minden lakóját, de tudnánk, hogy reggel 8-kor többségük a metrón van, délután 5-kor meg a dugóban araszol az autójával. A részleteket nem látjuk, de az összkép mégis pontos. A fizika itt már nem detektív munka, hanem demográfiai statisztika. Nem azt kérdezi, hogy miért megy Béla a bal oldalon, hanem azt, ha 10 millió Béla mozog, milyen mintázat rajzolódik ki, és kiderül, hogy ez a mintázat csodálatosan stabil. Még akkor is, ha minden egyes molekula teljesen véletlenszerűen viselkedik. A statisztikus fizika zsenialitása tehát nem abban rejlik, hogy uralni akarja a káoszt, hanem abban, hogy együtt tud élni vele. Sőt, abból a káoszból épít törvényt, amiről korábban azt hittük, semmi rendet nem hordoz. Ez a szemlélet forradalmasította a termodinamikát is. Már nem az volt a kérdés, hogy melyik molekula mit csinál, hanem hogy a rendszer, mint egész hogyan viselkedik. A nyomás, a hőmérséklet, a belső energia mind olyan fogalmak, amelyek nem az egyéni, hanem a kollektív viselkedésből születnek. És itt jön a legszebb része. Minél több a molekula, annál pontosabban tudunk jósolni. Ez talán szembe megy az intuícióval, de a valóságban épp ez történik. Tömegben a rendezettség, véletlenből szabályszerűség. Ezért, amikor a fizikus egy gáz viselkedéséről beszél, nem kémleli a mikroszkópot, nem követi egyesével a részecskéket. Ő már tudja, a lényeg nem ott van. A lényeg a statisztikában van, a sokaságban, a mintázatban. És ha valaha is kételkednél abban, hogy a káoszból születhet rend, gondolj csak a levegőre, amit épp belélegzel. Ott van benne az univerzum egyik legnagyobb titka, a láthatatlan tömeg mozgásából fakadó törvény. Az, amit csak akkor láthatsz meg, ha nem egyetlen részecskét nézel, hanem az egészet együtt.
Mi történik valójában egyetlen légmolekulával, amikor belélegzünk? Hogyan magyarázza meg a fizika azt, amit szemmel nem láthatunk, de minden pillanatban érezzük? A hőmérsékletet, az áramlást, a levegő sűrűségét. Ebben a részben mélyen elmerülünk a gázok viselkedésének világában, és megmutatjuk, hogyan vezet az ütközések véletlenszerű káoszából egy hihetetlenül pontos, törvényszerű rend. Megismerheted Boltzmann lenyűgöző gondolatvilágát, kiderül, mit jelent valójában az, hogy egy részecske szabadúton mozog, és hogyan lesz ebből hővezetés, viszkozitás, vagy épp belső surlódás. Ez nem pusztán fizika. Ez maga az élet láthatatlan dinamikája, amely minden levegővételünkben jelen van. Ha kíváncsi vagy arra, hogyan teremthet törvényt a véletlen, és mit árul el a világ belső működéséről a statisztikus fizika, ez a videó neked szól. Írd meg a véleményed, tedd fel a kérdéseid, beszélgessünk róla a kommentek között. Ha tetszett a tartalom, iratkozz fel a csatornára, és kapcsold be az értesítéseket is, hogy ne maradj le a következő részekről. Fedezd fel a többi videónkat is. Garantáltan találsz olyat, ami tovább viszi a gondolatmeneted. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.